Rózsa János és Rózsa Ilona egy Maros megyei kis faluban, János bácsi szavaival élve, a világ közepén, székelyszálláson élik mindennapjaikat. Idén házasságuknak 51. évfordulóját ünnepelhették. Arról pedig, hogy miként is vette kezdetét ez az 5 évtizede tartó utazás, őket kérdeztük. Marosvásárhelyről ingáztam székelyszállásra. Meg szoktunk állni Gyulak után a cukrászdába egy kávéra, meg akkor a fruktóra, és egy szőkefejű, göndörhajú hölgy ott dolgozott. Ott ismertem meg a jelenlegi feleségemet. A buszról, hogy leszálltak, ugye bejöttek hozzánk minden, és akkor mutattak be. Bemutatkoztunk egymásnak, és én mondtam, ó, én nem olyan büszke bölcs, nem szeretem. Mondtam én. 1972. októberében a szőke, göndörfürtös lány igent mondott a katonaságból hazatérő Rózsa János lány kérésére. Azóta 51 év tapasztalata, népes család, örömteli pillanatok, szeretetteljes együttlétek mesélnek a hosszú házasság titkáról. Arra fel, hogy mi a titka a hosszú házasságnak, tapasztalat szerint. A hit, a remény, a szeretet, a türelem, az egyetértés, a hit. Nem igaz, hogy nem volt a családban nehézség, nem igaz. Mindent megoldottunk a közös megegyezéssel, közösen mindent meg lehet oldani a türelemmel. Mert azt mondják, a türelem rózsát terem. Mert azért ugye, amíg tényleg a berendezkedés ez az, úgyhogy egy kicsi nehézség volt, azért mindent megoldottunk. Ma még kaptunk egy kis segítséget innen-onnan, de tovább folytattuk a mi dolgunkat. A társasági élet, a barátokkal töltött idő, az unokákkal való közös játék öröme, illetve a humor mind-mind bearanyozta az elmúlt 50 év történéseit. A feleségemnek itt vannak szomszédasszonyok, a Margit néni, meg a Regina néni, és délutánonként elmennek rövid partira, bajnokságra. Egy órától 5 óráig. Nagyon, nagyon jól megértik, megértsük egymást. Vagyunk abban a pillanatban, bárkinek bármilyen gondja van, bármikor jöhetnek, szívesen segítünk. Mert nem lehet tudni, hogy az öregség mit hoz magával. Kire fogunk rászorulni mi is? Az én hobbim a sportot, követem a sportot. Bele-bele kukkintok a politikába. Tavasz van, hála drága Jóistennek. Ezen a telken rengeteg barackfa van. Készülök a tavaszi munkákra. Metszem a fákat. Jövök, megyek. A házaspár úgy véli, ma sincs könnyű dolga a fiatal házasoknak. De mindenkit arra bíztatnak, hogy merjenek nekivágni a házas élet nyújtotta örömöknek és kihívásoknak. Együtt töltött éveikkel példaként állnak a fiatal párok előtt, akik még talán nem sejthetik, hogy mi minden tartogat ez az életre szóló utazás. Tényleg megértsük egymást, remélem, hogy ezután is úgy lesz. Ezután is már még, ha meg kicsi hátra van, nem tudjuk, hogy még mennyi, ha jó Isten, mennyit számított még. De értsük meg egymást, szeressük továbbra is így. Igaz? Na. Thank you.